Nemrég abban a megtiszteltetésben volt részem, hogy részt vettem a budapesti Breitling Butik egy zárt körű rendezvényén, ahol nem csak az idei év modelljét mutatták be, hanem előkerült egy rejtélyes Breitling doboz is, ami az óragyártás bizonyos fázisaiba enged betekintést. Úgyhogy ezt hoztam most nektek, szerintem nagyon érdekes lett. Tartsatok velem! Kellemes meglepetés volt, hogy rengeteg óra volt a butikban, úgyhogy mindent meg se tudom mutatni nektek. Az árakat nem is kommentálnám, láthatjátok kiírva az órák alatt magyar forintban a 2023-as májusi összegeket. Ez egy luxus kategória, nem is vitás. Kezdjük is a Chronomattal, amiből rengeteg változat volt elérhető, ráadásul a kínálatból látható, hogy a gyártó a hölgyekre is kellő hangsúlyt fektetett, ugyanis nem csak a nagyobb 44, 42 és 40 mm-es, hanem akár a 36 vagy 32 mm-es tokádmérővel is elérhetőek egyes modellek. Nem tudom ti, hogy vagytok veled, de nekem pillanatok alatt elveszik a tekintetem a gyönyörű színek és gyémántberakások láttán. A Chronomat széria nem lenne teljes a kronográf funkció nélkül, úgyhogy ezekből is büszkén sorakoztak a szebbnél szebb variációk. Ezek mind 42 mm-es tokmérettel és B01-es automata kronográf szerkezettel szereltek. Most nézzétek meg ezt a csatot, nagyon durva, franciául rouleau, de az angolok bulletnek is hívják. Henger alakú elemekből épül fel, ami egyedi megjelenés mellett nem csak extrém flexibilissé teszi, de viselete is nagyon kényelmes. Őszintén szóval én személy szerint nem voltam soha nagy Breitling rajongó, de ebbe a kék számlapos modellbe azonnal beleszerettem, úgyhogy le is vetettem az egyik eladó csuklójáról, hogy felpróbálhassam. Tényleg hihetetlenül kényelmes, és éppen elfér még az én 18 centis csuklómon is. Ez nagyon ott van. Írjátok meg kommentekbe, hogy ti mit gondoltak. És akkor jöjjön a nagy tesó, a Super Chronomatok, amik már a 44 mm-es méretükkel igen markásan öltöztetik a gazdájuk csuklóját. Ezek már nem az én csuklómra lettek tervezve, úgyhogy a próba itt el is maradt. De méretük ellenére meg kell jegyeznem, hogy nagyon-nagyon szépek ezek is, bár az én szívem valamiért mégis az előzőhöz húz jobban. Az Aviator szériából is hoztam nektek mutatóba, de őszintén ezek se formára, sem méretre nem mozgattak meg annyira, hogy várjak a próbára. És ez volt az érzésem az Avenger és a Super Avenger szériával is. Asztalon szépen néztek ki, de a 45 és 48 mm-es hatalmas méretükkel egyáltalán nem hoztak lázba, úgy, mint tette azt a kék Chronomat. De mindenképpen írjátok meg, hogy ezek nektek hogy tetszenek, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. Viszont a tengerek szerelmeseinek készül Super Ocean sorozat már sokkal jobban bejött. Aki szereti a stílusos búvárórákat, annak ez jó választás lehet. Természetesen ezekből is elérhető a stopperes változat, ezek a típusok is inkább 44-46 mm-esek, de vannak köztük szerencsére 42-es stokkal szereltek is. A videóból láthatjátok, elképesztő mennyiféle szíj, csat és anyagvariáció létezik belőlük. Mondjuk nem tudom, hogyha lenne egy ilyen órán, bevinném a tengerbe őszintén. Nem tudom, ti bevinnétek? Mert én lehet, hogy inkább egy Casio-val vágnék neki a hullámoknak. És akkor következzen egy ikonikus Breitling széria, a Navi Timer. A Navit rögtön megismerni a forgatható belső logarlécről, amit a lünetta tekerésével állíthatunk. Így rengeteg számítási műveletet egyszerűen elvégezhetünk vele, mint például az osztás, a szorzás, vagy például egy vitorlás ereszkedési sebességéből kiszámíthatjátok, hogy mennyi repülési idő van még, az adott magasságot figyelembe véve. Mondanom sem kell, hogy nálam ez is teli találat volt. Meg is néztem ezt a 41 mm-es változatot, ami nagyon jól állt szerintem, főleg ebben a gyönyörű kék színben. Tényleg annyira eltalálták ezt a kéket, hogy ez hihetetlen, ezt élőben látni kell. Nem tudom, mennyi prototípust gyártottak, de nagyon bejön. De ha már ott voltam,
ezt a különlegesebb mentazöld számlapos változatot is gyorsan magamévá tettem. És innen már nem volt megállás, mert jött a készítés, hogy lehetne ez még nagyobb is, jöjjön a 43 mm-es változat. Ó, igen, ez már szerelem. Tökéletes. Most már van miért dolgoznom. Egyetlen hibája ennek a modellnek, ha lehet ilyet mondani, hogy csak 30 méterig vízálló. Úgyhogy jobb, ha nedvességgel egyáltalán nem találkozik. Szerencséje a hátlapja is betekintős, tehát láthatjátok a gyönyörűen kidolgozott Breitling szerkezetet, a csodaszép egyébként. És ha már a videó elején megemlítettem a női méreteket, akkor itt is van egy kedves hölgyismerősöm csuklóján, ez a 36 mm-es Navi Timer, de hogy az újdonságokról sem szó, itt is vannak a Premier család tagjai, 42 mm-es tokkal és B01-es automata szerkezettel. Ez a Breitling-kék egyébként élőben talán még szebb, mint a képernyőkön, ezt látnatok kell mindenképpen személyesen. Kézbevéve is érezhető az a hihetetlen mérnöki precizitás és gondosság, amit az órákba tesznek. Ez kamerán természetesen egyáltalán nem jön át, úgyhogy kézbe veszitek és rögtön tudni fogjátok majd, hogy miről beszéltem most. Egy kedves barátom fel is próbálta nekünk itt az órát, úgyhogy láthatjátok a csuklóján hogyan is néz ki. És megtudtam, hogy aznap reggel érkezett egy másik újdonság is a boltba, ez pedig nem más, mint a turbillionos, szabályzóval szerelt Gaston Breitling kronográf csoda. Ez már abszolút mérnöki műremek, amit az óra hátoldaláról is megcsodálhatunk. Láthatjátok, hogy az automata felhúzó rotor bizony 22 karátos aranyból készült, nem spóroltak semmin. És ha már műremekről beszélünk, akkor mindenképpen meg kell említenünk a datorát, holdfázis és dátum kijelzéssel. Megcsodálhattuk az új TopTime családot is, amit képekről már láttam korábban, de annyira nem hozott lázba. Viszont élőben ez a kék számlapos Shelby Cobra nagyon durva, ezt sajnos kamerákon nem igen lehet visszaadni. 41 mm-es méretével és formavilágával a 60-as évek korszakát idézi meg, és hát meg kell mondjam, hogy elég jól megy neki. De nem is húzom tovább az időt, jöjjön az a rejtélyes Breitling doboz, ami az egyes gyártási fázisok produktumait mutatja meg nekünk. A dobozban több tálca foglalt helyet, mindegyik egy adott folyamathoz kapcsolódott. Először a tok préselésének lépéseit mutatom nektek. Ez a nagyon vastag acéllemez a kezdete mindennek. A gép innen nyomja ki hihetetlen erővel a tok formáját. A préselés után ezt a nyers formát kapjuk, hát hihetetlen, hogy ebből óra lesz majdnem. Ebből aztán további préselés után finomodik ilyen formára az acél. Ez már azért kicsit hasonlít egy óratokra, nem? Majd aztán végül ebből az állapotból marják, csiszolják, polírozzák az anyagot, hogy az eredmény hibátlan legyen. Az, hogy egyébként ennyi folyamaton, préselésen és megmunkáláson megy át ez a tok, az biztosítja, hogy hihetetlenül tömör és kemény és ellenálló anyaga lesz, hogy kibírja a kalandjainkat az évek során. A másik fontos meghatározó eleme egy órának a szíja, vagy fémcsatja. Ezen a tálcán egy Breitling Pilot szíj munkafázisait láthatjátok, balról jobbra haladva. Nézzétek, milyen komplex tud lenni egy fémcsatt is. Mennyi elemből áll. Gondoltátok volna? Ez már iparművészeti kategória szerintem. De természetesen nem csak a fémcsatokra, hanem a bőrszíjakra is nagy gondot fektetnek a gyártás során. Nézzétek, mennyi elemből raknak össze egy ilyen szíjat. És természetesen a legjobb minőségből válogatják a hozzávalókat, hogy az olyan tartós is legyen.
Mindezek mellett a számlapgyártás is kapott egy szép nagy tálcát, láthatjátok, hogy azok az elképesztően részletgazdag számlapok egy szimpla réz lemezként kezdik útjukat, majd kivágják, alapozzák, csiszolják, festik, marják, újra festik, nyomják, lakkozzák, indexeket ragasztanak rá. Szóval elképesztően sok munka van velük, mire végre elkészülnek. Na ezt írjátok meg, hogy elsőre kitaláltak-e, hogy ez micsoda. Tudom, mire gondoltok, nekem is eszembe jutott, de ez nem az a dolog. Ez nem más, mint egy hatalmas akarom mondani zafír tömb, amiből az óraüvegek készülnek. Az óra motorjának, vagyis a szerkezetének az elemei is külön tálcán helyezkedtek el, de ezt kamerával sajnos nem lehetett normálisan felvenni, úgyhogy megpróbáltam inkább az összerakott, gyönyörűen kidolgozott szerkezetet megmutatni nektek. Így néz ki a számlap felüli oldal a dátumtárcsával, ez pedig a hátoldal a billegővel fent, illetve az automata felhúzó rotorral, amin arany színben díszeleg a Breitling felirat. Meg kell, hogy mondjam egyébként, hogy a Breitlingesek nagyon oda tették magukat. Nagyon jó volt az italfelhozatal, az étel, jó volt a hangulat, lágy zene, lehetett nézelődni, fel lehetett próbálni mindent, úgyhogy egy nagyon-nagyon szép este volt. Köszönöm szépen ezúttal is nekik. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem élveztétek a videót, és hát nálunk nagyon jó idő van, úgyhogy irány ki a szabadba. Sziasztok!